hogy Dávid is megtegye. Ez egy másik videó, és ezt ki kell tanulítani az embereket. Igen, ez most, ennek a játéknak a címe az, hogy Zoo, vagyis magyarul állatkert. És azt mondják, hogy ez horror játék. Bár már kivittem egy 10-szer. Szóval... Na, itt van a látodnál, gyere ide! Elnézem, hol van a kulcsok. Hűtőben ott volt, itt valahol. Itt. Ott van a kulcs. Gyere. Szkipja el, vagy valakit. Ide. Jó, ez van a kulcs, itt a kulcs. Itt megvan a kék kulcs. Itt a piros! Jó, nálam van egy kulcs, jó! Kinyis ki! Jó, elvettem tőle a kulcsot. Hol van? Én elvettem a macskától még a másiktól a kulcsot. Kutyától még a macskától gyorsan elvettem a kulcsot. Gyere ide! Gyere! Újraélesztettem. Hol kell ez a piros? Jó, ide kell. Akárhol. Itt valaki diszkózik. Na, én is tudok. Hol vagy Dávid? Valahol. Hol vagy? Csak látod a nevem. Nem, az lent van. De itt vagyok, milyen táncot nyomok. Aha. Kell éleszteni ezeket. Jó. Mindenkit fel kell éleszteni. Aha. Akkor ők is felélesztenek. PGT, ide. Ide a falnál. Megyek. Köszi. Szíve. Ó, még csak egy kulcs kell. És aztán megint futta. Te ezt már játszottad? Jó, megvan. Megvan a kulcs, jó! Most kell futni. Ajjaj. Hát. Lot und go. Már Bibi neked. Ajjaj. Hát. Ajjaj. Fuss. Gyere. Erre. Hogy lekaratézom? Szá. Én vagyok itt az első. Szá. Ó, most már ez a lány, most nem én. Szá. A következő epizódban És te hogy vagy, Etina párjával? fogjuk a mit Viszont. Jó, szabad. Vigyázz, itt lesz egy lyuk. És luk. Jó. Jó kicsit vagyunk. Most hol mentünk? Le, most jön a második szín. Azt hiszem, ilyen emojik vannak most. Emojik lesznek. És ennek hány holistiákja van? Része? Nem tudom, 4, 3. Nem, 4. Azt hiszem. Szerezni. Nyílik ki! Ez az! Vigyázz! Ott van arra? Ne, elszövet! Jó, elbújok. Jó, emoji! Hozd. Gyere, ide. Gyere már.
Gyere! Elbújtam! Mindenkit újraélesztek. Van. Jó, megvan 2. Ó, igen, megölnek! Megöltek! Nem, hanem gyere, újraélesz! Én meg észrevettem, hol vagy? Jani! Jó, elvettem tőle! Éles! Kösz. Szia! Szia. Elvittem. Jó, már csak... Jó, már csak 7 kell, már csak 6. Ott van. Jó, Megöltek ki! nekem is van egy már. Ajaj. Fújj be! Ott van, add ide. Itt nincs. Gyere ide! Nincs. Nem fogunk megkérni egy lányt, akit nem akarunk. Nincs. Közelődik. Jó. Nem leszel Jó! mérges. De Megvan! Ferit eldöntötte. Neki csak azért is kell az a lány. És Feritet fogjuk elveszíteni, ha nem engedünk. Bólintsunk rá, hadd vegye el. Sem bírják tovább 6 hónapnál. Úgyis elválnak. Elég, ha... Jó, elbújtam. Ide! Én kaptam. Elég, ha mi? Elég, ha nem hagyjuk, hogy gyerekek szülessen. Ha nincs gyerek, Ó, ember, én is. esküszöm neked, hogy akkor el tudom rendezni a dolgot. És minden olyan lesz, mint régen. Jó, megyek, de ez a Ha banán. nem sikerül, Tessék! akkor elhagyom a villát. Elhagyom Isztambult is. Megyek. Még kell 3, mi kell 3? Igen. Jó, senki sincs. Jó. Kezedbe helyezem a családunk sorsát. Ó, megint megöl. Ne becsüld túl magad. Ne hidd, hogy annyira bízom benned. Ne hidd, hogy nem engednélek. Elinnen. Van ott az a lézeres. De Allah ismét próbál tesz minket. Jobban tudod, Jó állunk. Ja. se a sorsnak nem engedek. Jó, élesztétek újra. Most menj külbe, Lucky fog. Megvan, még kell egy. Egy. Még egy. Engem mindjárt megölnek. Várjál. És valaki megint meg fognak ölni. Jó, valaki meghalt, már nem élesztettem újra. Te Gyere, már mindjárt meghaltál? megöllek, Léci. Látom a neved. Megyek, hol Vigyázz, ott van. Anyád! Másik oldal. Várjál, Loli. Birki. Jó, meg, itt vagyok. Jó. Kicsit meleg volt. Jó, illeszük fel, Maja. Valla. Jó. Hol Ott van nála utolsó. Jó, és megbántuk volna, nem élesztettük volna fel. De... Megyek. Mi történt? Az ötjöttél visszaküld apámhoz. Jó, még a misszió is komplett. Apád ez alkalommal nincs jól. Ez úgy. De nem segízik. Egyikünknek sincs. Igen, most jön a másik. Nem érdekel. Innen fognak jönni ezek a bebék. Ajjaj. Talán jobb lenne, ha elzavarna. Tudod, Az utcán is jobban megbecsülnének engem.
Szejrán, Szejrán, elég volt belőle, hanem így sem És már megint. Na most futa. Jó. Hocsa! konkrétan megzsarolt. Hocsa! Nem tudjuk félreállítani. Hocsa! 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 Jaj. Zikosan Dávid. Mi legyen? Jó. Csöndben maradunk. És hagyjuk, hogy összeházasodjunk. Most lesz. Vigyázz, most ki kell kerülni dolgokat. A többi majd én Hú. Jaj, ez terült. Tüzet. Feri! Fiam, te elég rosszant vagy. Dika az még belemegy. Modella. Gyerek, engem is meglőttek, nem? Életbe egy csápésre Ha fogok sokkal komolyabb elveszteni. lövés volt, én mégsem estem ágynak. Te milyen rosszant vagy. De ügyes gyerek vagy, jó gyerek vagy. Én nem épültem fel ilyen gyorsan. Csak így tovább. Ki? Hát igen, Kazim apuka. Jó, A te jó. meglövésedhez képest mi? Azért sem vesznek belém, ezt újra kellett éleszteni, ez nem tud semmit. De tudom, hogy itt voltál. Ez megint oké, megérdemelt a halált. Ugyan fél, ugyan bár én is ismerem a nehéz időket. Már csak 3 maradtunk. Tudom én. Na, nyisd ki a szemedet, figyelj ide! Jó, kaptam koi. Rokont elhajít. De? Jó. Most deszka kell. Vagyis. Nem. Rokont Ebből meg elhajít. tudsz halni. De megmarad a... Csak 3-ban vagyunk. Mit jelent ez? És 10 kell. Hogy az egész Korán család meg van veszve. Mintha nem lenne elég bajunk így is. A fejükbe vették, hogy Szejrán. Találtam egyet. Feri, azt mondják, miatta lőttek rá. Itt a víziló. Elefánt. Ott a nagysága, és mi csak a... Segít. Meg! De hol van? Jó vagy a cserbe, Oliver! Nem Szejrán hibája. Volnál! Én voltam. Game over. Ez a hülye bol. És ha majd tartom, akkor ezt meg... Segíts! Na figyelj, ez a lényeg, így kell csinálni. Menj be szépen! Várj, segítünk! Ezt magyaráztam nekik én is. Mindenkivel el... Jó! Vigyázz, ott van! Elfogytam? Nem is sem bajos. Oliver, gyere ide! Na, kemény napósom van nekem. Apuka, Allah áldjon meg. Köszi. Gondoltam, hogy te majd rendet teszel, de mesélj, hogy van? Dehogy mit meséljek? Kórházban vagyok, itt adjam elő magammal. Jó. Te hányat találtál? Én még sem ennyit. Én egyet. Én már megint meghallok, megyek oda. Igen. Oda. Segít. Mondja, mikor engedik ki a fejemet? Megyek oda, segít. Egy perc. Megvan, már nem kell segíteni. A megfigyelés az fontos. De segít. Igen. Jó. Nagyon Futó. Bújjál! De már elfutottunk. Amen. Ide. Hülye víziló. Találtam. Nem Jó nagyon volt. tudom mozgatni, a műtét előtt sem tudtam. De már megint visszajön ez a víziló. Találtam. Pár napig én sem tudtam felkelni, amikor meglőtt. Ó, megy. Tudod, ez a sok gyógyszer, meg a... Oliver, életed vissza, mala! Normális, ez ilyen amúgy is. Mit akarnál csinálni a karoddal? Teniszezni akarsz, vagy mit akarsz? De hogy kimennék mosdóba. Gyere, majd én segítek neki. Jó, elbújtam. Ha. Hülye gorilla. Nem voltam mosdón, amióta behoztak ide. Ott van még egy deszka, nem tudom, fel tudom szedni, várjál.
Jó, elment. Itt van még egy deszka. Vigyázz! Segíts neki! Segíts! Van nálam deszka! Itt vagytok! Segíts már, te hülye lány! Kazimúr, az adó. Az egyik mindjárt meghal miatta. Jó, újraéleszt. Eddig a Dávid. Kösz. Ebben hogy kellett leállítani? Ott van még egy izé. Jó, megvan. Na, van. Nálam is van. Hol még a utolsó ott van. Az utolsó itt volt. Itt van ennél. Elveszem. Hoz. Elvettem. Mission completion. Ha bármi történik, hogy nem értem. Komplet. Vigyázzatok! Jó. Tudod, hogy reggel óta nem evett semmit. Kiviszünk. Dur. Ó, most futa. Hola. Jó, ezt még 3 túl fogjuk írni, nem? Oli. Jó! Ez lesz a boss fight, ez lesz azt hiszem a boss. De tudom, azt hiszem ez lesz. Igen, ez lesz! Túl kell éljünk! Ez a végső! Itt vannak ezek a hülyék. Túl kell élni, Dávid. Nagyon jó. Bumba. Jaj. Vigyázz. Júj. Bumba. Klikkeltem neki. Gyere, hely, zombaj. Hut, ez meg micsoda. Júj. Mindjárt jönnek, vigyázz! Hú. Mindjárt jönnek ilyenek, oda passzolom a bombát neki. Na most klikkelem neki. Jó. Táncolok is neki, figyelj. Nem lehet táncolni. Nem lehet. Jó, de. Jó. Klik. Oliver, meg nagy a videó. Igen. Ja, most már kivisszük gyereket. Ajaj. Oliver, vagy. Anyám. És ez lesz most utolsót kell még odaütni neki. Tegyük neki a Petőfi. Júj! És oda klikkelem neki. Csorók. A kutya nem halt meg. Az baj. Jó. GG. Aha. Én még ott tánc. Látod? Mindig van egy ilyen vidám park a végén. Várjál, lássuk hányan estek ki. 2, 4, 6. Várjál.
Jó, 9-szer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. ennyi lesz volna a videó. Ennyi a videó? Dávid, ennyi a videó? Aha. Jó. Hát igen, akkor várjatok, itt lehet valamit csinálni vele. Gyerekek, majd holnap is fogunk csinálni videót, Ja, és majd holnap pedig Free Fire-rel fogunk játszani. ja. Én addig is össze-vissza bagolok. De jó van, Fioli! Szia. Akkor majd találkozunk, srácok, pá. Nincsen. Akkor le is állítom.